Nekem az Integrum abban tudott segíteni, hogy kaptam egy olyan kommunikációs tréninget, amelyet a nagyvállalati környezetben tudtam hasznosítani, illetve rengeteg olyan emberrel találkoztam, akik megmutatták nekem azt, hogy elérhetőek olyan célok, amelyekre eddig azt gondoltam, hogy számomra lehetetlen, és ez motiválóan hatott rám. Magyar banknál kezdtem el dolgozni, belépő szintű pozícióba, 4 évvel később, tehát a mai nap már vezetői pozíciót töltök be, és egy 6 fős csoportot irányítok. Rajtam múlik az, hogy normálisan fenntartsam az üzletmenetet a bankfiókban, a bankbiztonsági előírásokat meg kell tartani, illetve mindenféle egyéb ilyen jogi megfelelőséget biztosítani kell, szóval elég nagy felelősséggel tartozom a munkavégzésemmel kapcsolatban. Hazudnék, hogyha nem lenne előny az, hogyha valaki kapcsolati tőkével rendelkezik. Ezt a kapcsolati tőkét ugye az Integrum nem csak a Integrumban résztvevő fiatalok számára biztosítja, hanem az összes többi partnercég számára is biztosítja az ez egymással való kapcsolódási lehetőséget. Az Integrum történetében már rengeteg sors eldőlt, tehát, hogy a beszélgetések során kialakultak olyan szinergiák, illetve szimpátiák, illetve tapasztalatmegosztások, amely akár munkaszerződéssel végződött rövid időn belül.